Egy lázterápiás kezelés helyszínén vagyunk. A lázzal való gyógyítás nem újdonság, az orvosok már évszázadokkal ezelőtt rájöttek, hogy baktériumok, vírusok ellen kiváló hatása van. Jelen esetben azonban betegségről szó sincs. A most érkező Bot Vera valójában egy wellness lázterápiára jött. Az itteni lázterápia az infravörös sugarak segítségével történik. Az A osztályú infravörös sugarak azok mélyen a bőr rétege alá penetrálódnak, és itt a kapilláris vérkeringésnek átadják ezt a hőt és a nyirokrendszernek. A szívünk az átkeringteti ezt a meleg vért az egész szervezetbe, úgyhogy lassan megnő a test hőmérséklete. Az inkubátorokban is az A-típusú infravörös sugarakat használják, itt azonban a test 39 fokosan melegszik, ami által körülbelül 30 perc után beindul a szervezet öntisztulása. Ez különböző betegségeknél hoz enyhülést, megoldást, mindenféle reumás problémáknál, artrózisoknál, magas vérnyomásnál, asztmánál, allergiáknál, különböző fájdalomszindrómák enyhülnek. A megelőzésnek nagyon fontos szerepe van, mert egy kezelés alatt nagyon sok salakanyag tud távozni a szervezetből. A fagyómirigyekből távoznak a nehézfémek és koleszterinszerű anyagok. Kiegészítésként tiszta oxigént lélegzik a vendég, melytől fokozódik az anyagcsere, a gyulladásos folyamatok csökkennek és nő a fehérvérsejtek száma. Voltak elsősorban mozgásszervi problémáim, azon kívül pedig megmondom magának őszintén, hogy nagyon nehéz megélni azt a folyamatot, amikor az ember elkezdi érezni, hogy az agya nem forog úgy, ahogy 10 évvel ezelőtt forgott. A terápia általában 1 órás és 15 alkalomig tart. Vera úgy 4. alkalom után kezdte el érezni, hogy közérzete jó és egyre javul. Ugye a 24.-25. percnél úgy megadja magát az ember szervezete, és akkor jön egy olyan, amikor már innentől kezdve már nem számít az idő, ezért nem hosszú az 1 óra. Maga a kezelés utáni időszak az egy reveláció. Akkor az ember lebeg.